Báthori István, Várad főkapitánya. Vagy ne született volna, vagy ha született, örökké élne, tartja a lengyel mondás Báthori Istvánról. Hunyadi, Wallenstein és Napóleon között emlegetik, mint kimagasló hadvezért, de uralkodóink sorában is az elsők között tarthatjuk számon. 3-szor is diadalt aratott az orosz cár felett. A kereszténység bajnokát látták benne nyugaton, aki leszámolhat a törökkel. Egyetemeket alapított, és a korban ritka vallási tolerancia jellemezte. Az erdélyi fejedelemmé, valamint lengyel királlyá és litván nagyfejedelemmé választott Báthori István az erdélyi vajda fiaként született Szilágysomlyón 1533. szeptember 27-én. A családi legenda szerint kocsikázás közben indult meg a szülés, és az előkelő csecsemő egy parasztházban látta meg a napvilágot. A báthoriak egészen Attila királyig vezették vissza családfájukat, ma a 13. századig tudjuk dokumentálni a familiát. Báthori István mindössze fél éves volt, amikor elvesztette édesapját. 10 éves koráig otthon élt édesanyja és 7 testvére társaságában. Majd Várdai Pál esztergomi érsek gondoskodott a neveltetéséről. Rendkívül színvonalas képzésben részesült nála. Nem véletlenül mondták abban az időben a faragatlan fiatalokra, hogy ez sem tanult Várdai Pál udvarában. Bizonyára az érsek közbenjárásának köszönhette Báthori azt is, hogy bekerült Habsburg Ferdinánd udvarába. Aprótként a tanulás mellett az uralkodó személye körüli szolgálat volt a feladata. Sok időt tölthetett Ferdinánd társaságában, például vadászatokra kísérhette a királyt. Sőt, találkozhatott az uralkodó bátyjával, 5. Károly német-római császárral is. Az érsek és a király mellett töltött évek nem múltak el nyomtalanul. Ezeknek az esztendőknek köszönhette humanista műveltségét és minden bizonnyal kitartását katolikus hite mellett. Bécs után Itáliába ment Báthori, bár ezzel kapcsolatban hiányosak és ellentmondásosak az információk. Ugyan szobra áll Padovában, mint az egyetem egykori híres diákjának, de a mai napig bizonytalan, hogy tanult-e ott. Az viszont biztos, hogy járt Itáliában, Mantovában, Habsburg Katalinnak, Ferdinánd lányának udvartartásában. 17 évesen tért haza Erdélybe, és Szapolyai János Zsigmond megválasztott király szolgálatába szegődött. A török hódítás következtében 3 részre szakadt országban ez azt jelentette, hogy szembe került a Habsburgokkal, több ütközetet is vívott ellenük. Így nyerte el a legfontosabb erdélyi katonai pozíciót. Váradi főkapitány lett, majd fivéreivel bekerült a királyi tanácsba. Az uralkodó bizalmasaként követségbe küldték Bécsbe Ferdinánd utódához, Miksához. János Zsigmond reménytelennek látta a Habsburgok elleni küzdelmet, ezért úgy döntött, hogy a béke fejében lemond a királyi címről, ha elismerik erdélyi uralmát. Másik diplomatája, Bekes Gáspár eközben a szultánnál járt, és kieszközölte Szulejmán segítségét, mire János Zsigmond futárt küldött Bécsbe, hogy megváltoztassa a béke feltételeit. Miksa dühében börtönbe vetette Báthorit, és az eredeti béketervet megküldte a szultánnak. János Zsigmond erre a szultán előtt igyekezett bizonygatni ártatlanságát, mire az fiává fogadta és védnökséget ígért Erdélynek, majd Bécs ellen indított hadjáratot, de Szigetvárnál meghalt. Amellett, hogy Báthori Habsburgokról alkotott véleménye igencsak megváltozott a börtönben, meglehetősen aktívan töltötte a fogságot. Nyelveket tanult, olvasott, történelmi és filozófiai ismeretekre tett szert, különösen az államférfiakról szóló és hadtörténeti írások foglalkoztatták. A legnagyobb hatást Julius Cézár, Hunyadi Mátyás és 5. Károly gyakorolták rá, de olvasta Erasmust és Machiavellit is. Szabadulása után igyekezett távol maradni a politikai csatározásoktól, de a háttérben mindvégig ott maradt az uralkodó bizalmasai között.
A fejedelem. János Zsigmond a Speyeri egyezményben végleg lemondott a magyar királyi címről, de megtarthatta Erdélyt magának és utódainak. Kólikától szenvedett, egyre többet betegeskedett, de így is váratlanul érte környezetét, amikor 1571-ben elhunyt. Mivel utód nélkül halt meg, az egyezmény szerint Erdély a Habsburg király Miksa uralma alá került volna. Miksa saját emberét, Bekes Gáspárt jelölte az erdélyi trónra vajdaként, de a szabad fejedelem választásjogához ragaszkodó rendek egyhangulag Báthory Istvánra szavaztak Gyulafehérváron 1571. május 25-én. Bekes, amint érzékelte, hogy alul fog maradni, elmenekült az országgyűlésről. Erdély a szultán fennhatósága alatt állt, ezért Báthory letette a hűségesküt a töröknek, ám titokban hűségéről biztosította Miksát is, és ezért használta a fejedelmi helyett a vajdai címet. A Habsburg uralkodó egyáltalán nem örült annak, hogy Báthory került hatalomra, de nem tudott mit tenni, nem akart háborúba bonyolódni a törökkel. Ugyanakkor továbbra is támogatta Bekes Gáspárt, aki Fogarasvárában ellenudvart rendezett be. Amikor Bekes fegyverkezni kezdett, akkor Báthory azonnal támadást indított ellene. Elfoglalta tőle Enyedet és Alvincet, majd Fogaras ellen vonult. Bekes ismét a menekülést választotta. Az ostromlott várból az éjleple alatt tűnt el, és meg sem állt Bécsig. Mire uralkodó lett Báthory István, már pontos elképzelései voltak arról, hogy milyen az eszményi fejedelem, és ennek mindenáron meg akart felelni. Noha súlyos egészségügyi problémákkal küzdött, első akart lenni a harcban és a kormányzati munkában. Úgy vélte, sosem lankadhat, rendszeresen éjszakába nyúlóan dolgozott. Tanult emberekkel vette magát körbe, bizalmasai közül többen is a Pádovai Egyetemen végeztek. Küldetéstudata mély hittel párosult, ugyanakkor vallási toleranciával is. Fejedelemként a korábbi adományok fölülvizsgálásával, a kereskedelem és bányászat felvirágoztatásával, új árszabás bevezetésével szervezte át a gazdasági életet. Megerősítette a katonai védővonalat, elrendelte Várad erődítését. Az oktatás fellendítésére behívta a jezsuitákat, és kollégiumot alapított Kolozsváron, amit aztán akadémiai rangra emelt. Humanista műveltségét bizonyítja, hogy ő maga is kiváló stílusú leveleket írt, továbbá saját szobájában tartott hangszerén, a virginálon, a zongora elődjén kiválóan játszott. Időközben megüresedett a lengyel trón, amit többek között Báthory és Miksa is magáénak akart. Ezért a Habsburg uralkodó, hogy gyengítse az erdélyi fejedelmet, ismét Báthory ellen küldte Bekes Gáspárt. Azonban a császár hűtrón követelőt a fejedelem a Kerelő Szentpáli csatában legyőzte, és több hívét kegyetlenül kivégeztette. Bekes a csata korai szakaszában, immár harmadik alkalommal ismét elmenekült. Ugyan megválasztásakor Báthory a Habsburgok vajdájának nevezte magát, ekkor azonban olyan törvényt hozatott, amely szerint a magyar királynak semmilyen törvénykezési joga sincs Erdélyben. Megszilárdította maga és Erdély helyzetét. Hamarosan, hivatalosan is fejedelemnek nevezte magát. A király. 1574-ben megüresedett a lengyel trón. Az uralkodó, Valois Henrik egész egyszerűen megszökött. A francia nemzetiségű király ugyanis több okból kifolyólag nem érezte jól magát Lengyelországban, és alkalom kínálkozott arra, hogy elnyerje saját hazája trónját. Közel 2 esztendeig kerestek maguknak királyt a lengyelek. A trónigényét kifejező Habsburg császár, az orosz cár, a svéd király, több német választófejedelem és 2 Habsburg főherceg között Báthory István egyáltalán nem számított esélyesnek.
A külföldi követek meghallgatása után a szenátusi szavazáson csupán 1 szavazatot kapott. A köznemesség végül mégis arra jutott, hogy az erdélyi fejedelem lenne számukra a legalkalmasabb uralkodó. Kitűnő hadvezér volt, a lengyelek számára kiemelten fontos volt vallási toleranciája, valamint az, hogy szövetségese volt a szultán, és ellenségei a Habsburgok. A rendek további feltételeket támasztottak irányába. Vegye feleségül a lengyel uralkodóház utolsó sarját, Jagelló Annát, fizesse ki az ország adósságát, és foglalja vissza az oroszoktól Livóniát. Báthory elfogadta a feltételeket, 200 000 aranyat küldött előlegnek, így a köznemesség megválasztotta királynak. A koronázás és az esküvő azonban egyáltalán nem úgy történt, ahogy Báthory és Jagelló Anna elképzelték. A Wawel nagytermében tartott mennyegzőre az új királyt szinte be kellett lögdösni, a királynét pedig csak zsarolással tudták bekényszeríteni. Jagelló Anna ekkor már 53 éves volt. 17 vőlegénye volt korábban, de politikai okokból egyikhez sem adták hozzá. Egészen eddig abban bízott, hogy mint a nemzeti dinasztia utolsó leszármazottját egyedül koronázzák meg a lengyel rendek, akik ehelyett hozzáadták Báthoryhoz. Annának ráadásul különböző jogokról és birtokokról is le kellett mondania a javukra a koronáért. Báthory meg el akarta halasztani a ceremóniát, ugyanis számos előkelőség távol maradt, és attól tartott, hogy azok nem fogják érvényesnek tartani a koronázását. Végül csak fejükre helyezték a koronát, és megülték a lakodalmat. Mindketten elérték, amit akartak. Lengyelország élére kerültek. Házasságuk azonban borzalmas volt. Mindazonáltal Lengyelország a térség gazdasági és politikai nagyhatalma, Európa legnagyobb országa volt. Báthory áthelyezte udvarát Krakkóba. Erdély trónjáról nem mondott le, előbb bátyját, Báthory Kristófot, majd az ő halála után annak kiskorú gyermekét, Zsigmondot tette meg vajdává, aki mellett kormányzó tanács intézte az ügyeket. A legfontosabb kérdésekben ő maga döntött. Közel sem állja meg a helyét az a vád, miszerint lengyel királyként elhanyagolta volna Erdélyt. Lengyelhonban átfogó bírósági reformot hajtott végre, amikor teljesítette a nemesek régi követelését. A bíráskodás ezt követően állandó helyen rendszeresen cserélődő bírák munkájával működött. Gyorsabbá, hatékonyabbá vált a törvényszéki munka, és jelentősen csökkent a korrupció. Ki kellett terjesztenie a hatalmát az egész országra. A Miksa felé húzó gazdag porosz hanzavárost, Danzigot 1,5 évig ostromolta, végül blokkád alá vonta őket, és így nyerte meg hűségüket. Ezután kifejezetten jó kapcsolatot alakított ki a várossal. Danzig ostroma alatt nem más vált bizalmasává, mint az általa korábban többször is legyőzött Bekes Gáspár, akit haditettei miatt lengyel és litván nemességgel jutalmazott. Rövidesen közösen kezdték előkészíteni az orosz cár elleni hadjáratot. Győzelem a cár felett. Amikor Báthory trónra lépett Krakkóban, a királyi kincstár szinte üres volt. A korábbi bevételeket azonban csaknem megduplázta. Támogatást szerzett a városoktól, az egyháztól, takarékossági intézkedéseket hajtott végre, és például bevezette az alkoholadót, amiből ugyanannyi pénz folyt be, mint a vámokból, a bányákból és a pénzverésből összesen. Saját és felesége vagyonából ugyancsak sokat fordított a hadsereg fejlesztésére. A lengyel haderő reformokra szorult. Létrehozta a Kiválasztottak nevű telekkatonaságot. A jobbágyokból így lett katonákat magyar hajdúk képezték ki. A lovasságot is megerősítette, magyar és rác mintára tűzfegyverekkel is ellátott huszárokkal. Megzabolázta a kozákokat, ezen kívül korszerű tüzérséget állított fel.
A megújult hadsereg már biztosítani tudta Lengyelország nagyhatalmi pozícióját. Királlyá választásakor Báthori esküvel fogadta, hogy visszafoglalja az oroszok által elfoglalt litván területeket, Livóniát, vagyis nagyjából a mai Észt és Lettországot. A vidék több szempontból is rendkívül értékes volt. Olyan gazdag kereskedővárosai voltak, mint Riga, Tallinn vagy Tartu. A hatalmas erdőségek rengeteg fát biztosítottak, tengerpartjának pedig óriási jelentősége volt kereskedelmi szempontból. Báthorira és seregére nehéz körülmények vártak. Előbb fagyott, majd az olvadás után mocsaras terepre számítottak. Sikerét haditechnikai fölényének és nagyszerű taktikájának köszönhette. A korszerű tűzfegyverek mellett például mobilhidak alkalmazásával segítette serege előrenyomulását. Jó érzékkel nem csak a livóniai várakat ostromolta, hanem azokat is, amelyek a Livónia és Oroszország közti összeköttetést biztosították. Az első hadjárat során elfoglalta Polog várát, a másodikban Vieliszt, Usviatot és Velikielukit. Az időközben elhunyt Bekes helyett ekkor már unokaöccse Báthori Boldizsár vezette a magyar csapatokat. Szövetséget kötött a svédekkel, akik északról támadták az oroszokat. Nem mellesleg komoly propagandát folytatott, mozgó tábori nyomdája segítségével latin és német nyelvű kiadványokkal tájékoztatta Európát a háborúról. A harmadik, mindent eldöntő hadjárat alatt a cár már felajánlott egyes livóniai területeket Báthorinak, de ő nem érte be ennyivel. Mivel Pszkov ostroma elhúzódott, pápai közbenjárással tárgyalóasztalhoz ültek a harcoló felek. Báthoriék itt is eredményesnek bizonyultak. A vereségek, valamint a svéd és török-tatár fenyegetettség hatására az oroszok lemondtak Livónia jelentős részéről, és annak 52 váráról. Az igazsághoz hozzátartozik, hogy noha a lengyel nemesség elvárta Báthoritól Livónia visszafoglalását, a győztes hadjáratban elsősorban Báthori erdélyi hadai vállaltak oroszlán részt. Bekes Gáspáron és Báthori Boldizsáron kívül ott volt a hadvezérek között a legendás Bornemissza Gergely fia, Bornemissza János, továbbá Vadas Mihály és Körössi János. Összesen közel 15 000 magyar harcolt Báthori oldalán, és a korábban szervezetlen lengyel haderőnek is igen jót tett magyar mintára való átszervezése. A lengyel király diadala az oroszok számára azt jelentette, hogy még több mint 100 évig kellett várniuk, hogy európai tengerhez jussanak és nagyhatalommá válhassanak. Báthori Lengyelországnak nem csak sikeres hadvezére volt, de a kultúra is aranykorát élte ebben az időben. Tudósok, művészek töltötték meg krakói udvarát, Vilniusban egyetemet alapított. Ezen felül kemény kézzel, de rendet tudott tartani egy szétesés határán álló országban. Európa élén. A hunyadiak óta nem akadt senki, aki azon tanakodott volna, hogyan lehetne kiűzni a törököt, nem csak az országból, de Európából is. Báthori István tervei között azonban mindig is ott szerepelt egy minden korábbinál erőteljesebb oszmán ellenes hadjárat megindítása, dacára annak, hogy a három részre szakadt hazában, mint erdélyi fejedelem, a török fennhatósága alatt állt. Elképzeléseinek kedvezett a nemzetközi politika alakulása. Szulejmán, a nagy hódító, Szigetvár ostroma közben elhunyt. Néhány évvel később pedig Lepantónál a pápai állam Velence és Spanyolország vezetésével az Egyesült Keresztény Flotta győzelmet aratott a török felett. A diadalon felbuzdulva a korszak pápái egy összeurópai oszmán ellenes szövetség megalakítását kezdték sürgetni. Szintén Európa előnyére vált, hogy a következő években a perzsa háborúk, valamint belső forrongások tovább gyengítették a török birodalmat. Részletes terv ugyan nem maradt fenn Báthoritól, de a megmaradt iratokból lehet tudni, hogy több frontos háborúra készült. Egyrészt szárazföldi úton, Erdélyből kiindulva az Olá vajdaságokon keresztül támadta volna meg az oszmánokat, másrészt
a Duna völgyén keresztül vonultatta volna fel seregeit. Számolt a nyugat-európai hatalmak tengeri flottáinak segítségével, a Balkán keresztény népeinek fellázításával, és a török fennhatóság alatt álló tatárokat is a maga oldalára kívánta állítani. Mintegy 120 000 fős sereggel szorította volna ki a törököt Európából. De miért pont Báthory István kerülne egy összeurópai szövetség élére? Ez a szerep alapvetően a német-római császárt illette volna. De Habsburg Rudolf egyszerűen alkalmatlan volt erre. Az erdélyi fejedelem azt követően, hogy Közép-Európa nagyhatalmának, Lengyelországnak a trónját elfoglalta, rögtön a pápa érdeklődésének középpontjába került. Báthory már 1577-ben rögtön 40 000 erdélyi katonát ígért a Szentatyának, ugyanakkor elvárta, hogy a pápai állam, Spanyolország és Velence is kössön szövetséget az ügy érdekében. Csak hogy utóbbi kettő ekkor nem volt erre hajlandó. Rudolf császár elköteleződését a hadjárat iránt pedig ugyancsak hiába várta. Később lemondott Nyugat-Európa segítségéről, viszont a pápa támogatását kérte ahhoz, hogy elfoglalja Oroszországot, és a Kaukázus népeit a török ellen fordítsa. Az elképzelés egyáltalán nem volt irreális. Nemrég 3 hadjáratban is legyőzte retteget Iván orosz cár. Báthory és a pápák törekvése ráadásul részben egybeesett. Oroszország legyőzése ugyanis azzal kecsegtetett a Szent Atya számára, hogy megszüntetheti az egyházszakadást, és a keleti keresztényeket visszatérítheti Róma szárnya alá. Azonban Báthory előbb az oroszokat gondolta legyőzni, hogy utána megerősödve mehessen a törökre. A pápa viszont a török kérdést helyezte az egyházszakadás megszüntetése elé. Mindezek miatt minimális anyagi támogatást kapott csak Báthory a pápától a török elleni hadjárat előkészítésére. Küldetéstudata, hadvezéri tehetsége, valamint jelentős győzelmeket elérő lengyel-erdélyi serege is rendelkezésére állt, ugyanakkor reálpolitikusként nem támadhatott a török ellen a nyugat valódi támogatása nélkül, hiszen meggondolatlanságának éppen Erdély esett volna először áldozatul. Tervei megvalósítására sajnos nem maradt ideje. 1586. december 12-én váratlanul elhunyt a lengyelországi Grodno. Akkoriban sokan gondolták úgy, hogy megmérgezték, de orvosi kutatások alapján biztosra vehető, hogy fiatal kora óta betegségek gyötörték, és természetes okok miatt halt meg. Báthory szeretett volna dinasztiát alapítani, de hitvesének már nem lehetett gyereke. Elválni nem tudott, és abban hiába bízott, hogy túléli feleségét. A lengyel trónon Jagelló Anna unokaöccse, 3. Zsigmond, Erdély élén testvérének fia, Báthory Zsigmond követte. Halála után 2 koporsóban, egy tölgyfa és egy ónkoporsóban helyezték örök nyugalomra a krakkói Wawel katedrális altemplomában, Lengyelország legelőkelőbb temetkezési helyén. Uralkodása mindkét országának virágkorát jelentette. Erdély későbbi fejedelmei számára mindig iránytűként szolgáltak tettei, ambíciói. A lengyelek ma is egyik legkiemelkedőbb királyukat tisztelik benne.